Történetünk 2023. júniusában kezdődött, amikor is egy magyar származású muszlim üzletember dermesztő történetekkel tért haza norvégiai üzleti útjáról. Egy hete voltam Norvégiában, üzleti céllal. Találkoztam egy jó barátomnak a családjával. Akkor rákérdeztem, hogy miért annyira így félnek minden az utcában, és hogy a gyereknek nagyon sokszor olyan dolgokat kell megengedni, amit reális módon egy szülő nem enged. Miért nem szól rá? Miért nem jelzi neki, hogy ezt nem szabad? És akkor mondta nekem, hát ez Isten őriz, szó sincs róla. És kérdeztem, hát de így nem lehet egy gyereket nevelni. És akkor jött nekem a hölgy, hogy hát miért nem tudod, hogy mi történik. There's police! Barnabas is stealing our child! In Norway! Elveszik a gyerekeiket, és odaadják az ilyen meleg családoknak, hogy neveljék fel. Maga az információ az 2023. júniusában jutott el hozzánk, de mondom őszintén, hogy napokon keresztül hozzá sem voltam. Annyira szürreálisnak tűnt ez az egész, és annyira abszurdnak innen Budapestről szemlélve, hogy azt gondoltam, hogy csak egy része is igaz volna. Abban már rég belebuktak volna az érintett kormányok, és nagyjából mindenhol csak ezt volna. És akkor eltelt pár hét, végeztem egy felületes keresést, és megdöbbenve tapasztaltam, hogy hogy egy valós problémáról beszélünk, hanem erről beszámolt a nemzetközi sajtó, beleértve a magyar sajtót is, sőt, mi többségében, nagyjából 70%-os arányban leginkább a kormánnyal szemben kritikus, ellenzéki, vagy nyugodtan nevezhetjük balliberális sajtónak volt az, ami leginkább foglalkozott a témával. 2015 és 2018 között. A 444.hu számolt be még 2018-ban Cecil történetéről, aki Oszló külvárosában egy modern faházban él. A hölgynél környezettanulmányt tartottak a hatóságok, akik jelentést írtak, hogy ott jártukkor rendetlenséget tapasztaltak, és leértékelt akciós mézes kalácsot is találtak a konyhában. A nő szerint ezt a gyermekvédelmiek úgy értelmezték, hogy rossz anyagi helyzetben van. Hogy lehet valakiről azt mondani, hogy szegény, csak mert leértékelt mézes kalácsot vett? Kérdezte. A hivatal végül állami gondozásba vette a kislányt azzal az indokkal, hogy az anya képtelen volt felismerni az igényeit. A kislány állami gondozásba vételét az oszlói kerületi bíróság hagyta jóvá. A környezettanulmány két szerzőjét akkor tanúként hallgatták meg. Idén áprilisban aztán egyiküknek újra meg kellett jelennie a bíróságon. Csak épp vádlottként, ugyanis a számítógépen több ezer kisgyereket ábrázoló szexképet és videót találtak. Köztük volt olyan is, amelyek kisgyermekek elleni erőszakot ábrázoltak. A férfinak éveken keresztül befolyásos pozíciója volt a norvég gyermekvédelmi rendszerben. És ez még csak a jéghegy csúcsa. Az ATV állami gyermekrablásokról ír Norvégiában, a hetek embertelen gyermekvédelemről, a Transindex elrontott rántotta miatt elvett gyerekekről, a Nőklapja Café államilag lopott gyermekekről, a 24.hu a norvég gyermekvédelem körüli súlyos vitákról, a Divinity.hu pedig arról, hogy a Barnevernet továbbra is rabolja a gyermekeket. Ami rögtön feltűnt, az a dátum. Tehát 2015 és 2018 között jelentek meg leginkább ezek a cikkek. És mind a kettő köthető egy-egy eseményhez Európán belül. 2015 a dátum, amikor a nyugati jóléti államok felszólították a közel-keleti migránsokat, hogy tártkarokkal és tártkapukkal várják őket Európába. Tehát ez a migránsválság kezdete. 2018-ban pedig valami egészen más dolog történt. Ekkor kezdett megerősödni és végleg gyökeret verni Európán belül az LMBTQ lobby. Ahogy a lobby egyre inkább erősödött, és ahogy a nyomásgyakorló eszköztár is egyre szélesebbé vált, annál inkább halkultak el ezek a hangok, és annál kevésbé jutott ki az érintett országokból a bajban lépő szülők és gyermekek segélykérése. Kaptam egy telefont közvetlenül azután, hogy hazaértem a téli vakációmról, és csak egyszerűen közölték velem, hogy nincs többé lányom. Thomas Vogt egy olyan élethelyzetbe került, amiben Európa szerte férfiak tömkelege kerül nap mint nap. Egy megromlott kapcsolat, egy bosszúvágyó ex-feleség és harc a gyermek elhelyezéséért. Tudjuk jól, hogy ilyenkor hosszú jogi csatározások és bírósági perek nehezítik az érintett felek sorsát. Norvégiában azonban máshogy mennek a dolgok.
Nem volt hivatalos eljárás, nem vontak be orvosszakértőt, nem volt semmiük. Csak egy nő volt, mindössze egyetlen nő, akinek volt egy ötlete, egy hipotézise, hogy szerinte mi a valóság az ügyemben. Készített egy nagy jelentést, amiben leírta, hogy én ilyen meg olyan vagyok. Rossz apa, erőszakos és minden egyéb. De ezeket a dolgokat senki sem bizonyította be. Épp Stockholmban forgattunk, amikor érkezett egy üzenet, hogy egy hosszas előkészítés követően végre zöld utat kapott egy interjúnk Varsóba. És megnéztük a járatokat, nem volt közvetlen járat akkor sem Budapestre, sem pedig Lengyelországba, szóval azonnali hatállyal Bécsbe repültünk, a felestábot betuszkoltuk az Adorján autójába, és nekivágtunk autóval Varsónak. Norvégia a szülőhazám, és nagyon-nagyon szeretem a hazámat. Az egyik legősibb norvég család az enyém, és több mint 1000 éves múlttal rendelkezünk. Szilja és családja az egyik legnagyobb múlttal rendelkező norvég család. A történetük egészen a vikingekig vezethető vissza. 6 évvel ezelőtt, 3 hónappal a második lányom születése után kénytelen voltam elmenekülni Norvégiából, hogy biztosítsam a kislányom biztonságát. Ezért kötöttem ki végül Lengyelországban. Én vagyok az első norvég állampolgár a második világháború óta, aki hivatalosan menedéket kapott egy másik európai államtól. Ez rendkívülinek számít, mert Norvégia és Lengyelország is tagja a NATO szövetségnek. Így a politikai menedékjog megadása jelentős feszültséget okozott a két ország között. Mielőtt elhagytam az országot, egy héten keresztül bujkáltam Norvégiában, különböző helyeken. Előtte figyelmeztetette a jogi tanácsadóm, és a csapatom többi tagjának is jelezte, hogy menekülnünk kell. Mert a Barnevernet a rendőrség segítségével lehallgatta a telefonunkat. Megpróbálták megállapítani a tartózkodási helyemet, és nyomást gyakoroltak a jogi tanácsadómra, hogy adjon fel nekik, és árulja el, hol rejtőzködöm. Ezért végül meg kellett fognom Airát, és el kellett menekülnünk. Néhány bátor ember és a jó kapcsolatok segítségével 24 órás vezetést követően megérkeztünk Lengyelországba. Amikor megtudták, hogy sikerült Lengyelországba menekülnöm, jogellenes információkat juttattak el a lányomról és rólam a Schengeni információs rendszeren keresztül. Mindez törvénytelenül. Alapvetően hazudtak a lengyel hatóságoknak, de ekkor már felkészültünk. A lengyel hatóság tudta, hogy itt vagyunk a lányommal, és azzal is tisztában voltak, hogy a Norvégiából érkezett információk hamisak. Amikor azokkal az emberekkel beszéltem Norvégiában, akik háborús övezetekből érkeztek, mint Afganisztán, Szíria és a többi, azt mondták, ha választhatnának, inkább visszamennének, mert jelenleg is háborús övezetben élnek. A Barnevernettel kell harcolniuk egy másféle háborúban, ami rosszabb számukra, mint az a háború, ami elől elmenekültek. Kitalálhatnak valami őrült sztorit rólad, és névtelenül bejelenthetnek. A hatóságoknak jogában áll az éjszaka közepén a házadhoz menni, és elvinni a gyerekeidet. Megalapozatlan bizonyítékokkal, semmi nélkül. És ez újra és újra megtörténhet. Tudom, mert magam is átéltem. Silja Garmonál a lengyel hatóságok mondták ki, hogy a norvég állam törvényellenesen üldözi az anyját és a gyermekét, és a lengyel félnek eljutatott információk, melyekkel próbálták megkaparintani a kislányt, hamisak. Silja kisasszony és Thomas Vogt esetében egyébként van egy nagyon nagy hasonlóság. Mind a kettejüket az exe vádolta meg,
És ami érdekesebb ennél az az, hogy a norvég gyermekvédelem az minden kritikát nélkülözve ezt tényként kezelte ezeket az állításokat, és azonnal eljárt velük szemben, mintha csak kapva kapnának az ilyen lehetőségeken, és nem az igazság kiderítésére törekednének, hanem arra, hogy legyen egy apropó, amiért újabb gyerekeket lehet például elvenni. A rengeteg írás és tanulmány közül, ami a témában született, én egyet emelnék most ki, egy magyar nyelvűt, ami körüljárja mindezt a témát, kérdéseket tesz fel, és új információkat közöl. És hát ebben a cikkben a két meghatározó kérdés az a következő. Homoszexuális párokhoz kerülnek a Norvégiában elszakított gyermekek? Az egész mögött a leglobbi áll. A cikket pedig nem akárki jegyzi. Vona Szabó Krisztina, a politikus Vona Gábor felesége. És ebből a cikkből például kiderül, hogy a Barnevernet vezetője és annak az ideológiai alapjait letevő és meghatározó személyisége Hege Hovland, aki nyíltan leszbikus kapcsolatban él, és aki tisztségviselő abban az LMBTQ egyházban, ami mára teljes mértékben átvette a kontrollt a norvég egyházak felett. A cikk úgy fogalmaz, homoszexuális párok számoltak be arról, hogy a norvég hatóságok milyen nyitottan és szeretettel bírálják el gyermek örökbefogadás iránti igényeiket. A Barneverné időről időre olyan hirdetéseket jelentett meg, melyekben kifejezetten homoszexuálisokat keresnek nevelőszülőnek. A retteget Barneverné vezetőről pedig így ír: Hege Hovland Malterud végzettsége szerint orvos és tagja a Melegek és Leszbikus Keresztények Szövetségének, norvégul Apenkirkegruppe, mely szervezet az elmúlt évtizedekben gyakorlatilag teljesen a befolyása alá hajtotta a norvég államegyházat. Jan Agetorp a Norvég Keresztény Koalíció vezetője és az Európai Apostoli Vezetők elnöke. Ha valaki, akkor ő tudja, milyen a norvég keresztény egyház helyzete napjainkban. Szilárdan hiszek Jézus Krisztus evangéliumában. Ezért nem hiszek abban, hogy veszíteni fogunk. Abban hiszek, hogy győzni fogunk. Viszont a helyzet Norvégiában elég szörnyen fest, mert a társadalom értékeiért elveszik az egyház értékeit. Hiszen még a norvég államegyház elnök püspöke is hitet tett a transzszexuálisok egyházi esküvője mellett. És egyre többen élnek homoszexuális kapcsolatban, akár az államegyház papságán belül is. Szóval számomra ezek nagyon rossz jelek, de továbbra is hiszek Jézus Krisztus evangéliumában. És Jézus csodatevő ereje meg fogja fordítani mindezt. A baj csak az, hogy Krisztus egyháza Norvégiában nagyon gyenge. Hajlandó beletörődni bármibe. Bármilyen kompromisszumot kész megkötni a kényelem, a komfort, vagy némi anyagi haszon kedvéért. Az LMBTQ mozgalom valójában néhány főből áll. De ahogy a Biblia is kijelenti, amiben 2 vagy 3 ember hisz, akkor azt elérheti. De ugyanezt teszi az LMBTQ mozgalom is. Bár csak pár ember vezeti, mégis át tudták venni a hatalmat a politikai pártok, rendszerek és a média felett is. Mára már minden a része lett ennek. És napjainkban, ha hallatod a hangod, véleményt nyilvánítasz ezekben az ügyekben, valós a veszélye, hogy börtönbe kerülhetsz. Elég, ha őszintén beszélsz arról, amiben hiszel. Szóval ennek a mozgalomnak hatalmas a befolyása. És talán némelyek azt mondanák, ezt már lehetetlen visszafordítani, de természetesen én ezt nem hiszem el, mert az emberek a szívük mélyén tudják, még egy kisgyermek is tudja. Van egy gyönyörű kislányom otthon, aki 2 éves, és tudja, mi a különbség egy férfi és egy nő között. És hogy a férfi és a nő egymáshoz tartoznak, még a gyerekek is tudják ezt. Tehát amikor sikerül kiszabadítanunk az embereket az agymosás és a megfélemlítés rabigája alól, hogy többé ne fenyegessenek minket és ne fogjuk be a szánkat, túljutunk majd ezen és merünk őszintén beszélni, határozottan és szeretettel, de ugyanakkor végre tisztán és érthetően, és akkor hitem szerint meg tudjuk fordítani ezt. A Bodnarió család nemzetközi botrány óta kezdett fölreppenni a hír, hogy Skandináviában keresztényüldözés zajlik, államilag szervezett keresztényüldözés. De akikkel mi beszéltünk, és a mi információink alapján sokkal inkább nevezhető ez vallásüldözésnek.
Mert nem csak keresztények érintettek a dologba, egyéb más hívő emberek is ugyanúgy elszenvedik ezeket a támadásokat. A helyzet Norvégiában egy kicsit bonyolultabb. Vannak olyan családok is, akiket bár célba vesznek, de nem hívők. Világi családok is elveszítik a gyermekeiket. Sőt, vannak muszlim családok, hindu családok, buddhista családok, zsidó családok is. Ez tény. De a keresztény egyháznak nagy történelmi hatása volt Norvégiában. Ez az oka, hogy a keresztény családokra jobban fókuszálnak, főleg ha ezek a családok ki is mutatják, hogy megtartják a keresztény hitet. Tudok olyan esetről például, ahol egy 8 éves katolikus kisfiút, aki katolikus családban nőtt fel, és amiért rózsafűzért vitt magával az iskolába, elszakították a szüleitől. És persze ott van az elhíresült Bodnáriú családügye, akik pünkösdiek akárcsak én. Ők valójában azért vesztették el a gyermekeiket, mert érkezett egy üzenet, miszerint túl sokat jártak templomba. Nem csak a keresztény családok, de kijelenthetem, hogy a hívő emberek, a hívő családok, akik célzottabbak, de vannak más esetek is. Tehát ez egy totális támadás a család intézménye ellen. Ez az én egyértelmű benyomásom. A Bodnáriú család történetéről a magyar sajtó is beszámolt, de az első nyomtatott lap, ami nagy terjedelemben foglalkozott a norvég-román keresztény család történetével, az a Hetek volt. Morvai Péter lapszerkesztő pedig vállalta, hogy további részleteket oszt meg a család káváriájáról. Egy Svédországban élő olvasónk, egy orvos házaspár volt, aki megkeresett bennünket 2016 elején ezzel a hírrel, a Bodnáriú családnak a történetével, és hát őszintén megvalva, amikor először hallottuk, telefonon mondták el, megdöbbenve, hogy akkor egy egészen friss történet volt, néhány héttel korábban történt a norvég gyermekvédelmi szervezetnek ez a radikális és brutális lépés. Amikor először elmondták telefonon, akkor hát hittük is, meg nem, és egyszerűen Norvégiáról nem ez a kép volt bennünk. Ugye egy olyan ország, kicsit innen nézve egy mintaország, tudtuk, hogy nagyon gazdag, úgy kívül esik azért a magyar érdeklődésen, és az ember azt gondolta, hogy nem nagyon hall onnan híreket, tehát akkor a dolgok alapvetően ott rendben mennek, gazdaságilag lehetett tudni, hogy Norvégia az egyik leggazdagabb európai ország, és így amikor ezt a történetet elmondták, akkor azt kértük tőlük, hogy gyűjtsék össze az információkat, valahogy nem így mondtuk nekik, hogy támasszák alá, amit elmondanak, mert tudtuk, hogy megbízható, szavahihető és szakemberekről van szó, de szeretnünk volna magunk is utána járni a dolgoknak több forrásból. És akkor egy-két napon belül összegyűjtötték és elküldték videóformában, linkenként, forrásonként az, ami történt, és akkor bontakozott ki előttünk az, hogy hát igazából ez a történet még annál is dermesztőbb, mint ahogy első megközelítésben hallottuk. Mivel keresztény családról, elkötelezett keresztény családról van szó, hogy gyerekek elmondták azt, hogy otthon imádkoznak, elmondták azt, hogy vannak szabályok, vannak, amiket megtehetnek, nem tehetnek meg, és itt ez valahogy már ebben a rendszerben megkondította a vészjelzőt, és akkor elkezdtek szisztematikusan is kérdezgetni a gyerekektől, elkezdett a tanító faggatózni, és amikor úgy látta, hogy olyan információknak a birtokába jutott, akkor ezt továbbadta. És akkor egy novemberi napon, 2015 novemberében kivonultak az iskolába, onnan elvitték a 2 idősebb iskoláskorú gyereket, majd pedig kivonultak a családhoz. Az apa dolgozott, az édesanyja volt otthon a 3 gyerekkel, a 2 további gyereket elvitték azonnal, egyedül a 3 hónapos csecsemőt hagyták ott, majd másnap ő érte és visszamentek, mondván, hogy az édesanyja, miután már az 5 gyerekéből 4-et elvittek, utána érthetően elég kétségbeesett és feldúlt volt, és akkor erre hivatkozva, hogy sírva fogadta a gyermekvédelmi hatóságnak az embereit, egy nappal később a 3 hónapos csecsemőt is elvették tőle. A szülők részére a 2 idősebb lánnyal kapcsolatban egyáltalán nem biztosítottak személyes találkozót az elkövetkezendő időszakban, a kisebbek közül pedig hetente egyszer, illetve a legkisebb, a csecsemőt, az hetente 2-szer
látogathatta az édesanyja, de már az édesapa nem. Azt is előírták számukra ezeknél a személyes találkozóknál, hogy nem beszélhetnek románul, csak norvégul, nem emlékeztethetik a gyerekeket, arra nem tehetnek fel olyan kérdéseket, utalásokat, ami a korábbi életükre vonatkozik, és természetesen semmiféle vallási vonatkozást a hittel kapcsolatban, bibliai idézetekkel kapcsolatban nem említhetnek. Tehát egy nagyon szigorú eljárásnak vetették az egész családot alá, és ennek a középpontjában valóban az állt, a gyanúnak a középpontjában, hogy valami fajta szélsőséges vallási eszmék szerint nevelik a gyerekeket. Közvetlenül a szülők nem nyilatkozhattak, mert arra figyelmeztették őket a hatóságok, hogy amennyiben ők a nyilvánosság elé állnak, akkor azt a nagyon korlátozott láthatási lehetőséget is megvonják tőlük, amit biztosítottak, tehát egyfajta módon megzsarolták őket. A Bodnariu család esetében vallási fundamentalizmus alatt azt kell érteni, hogy ebéd előtt imádkoztak, illetve templomba jártak a gyerekekkel. Ugyanakkor ez az ebéd előtt és evés előtt imádkozó történet nem csak a keresztényeknél volt jelen, mint vádpont és ok, amiért elszakítják a gyermeket a családtól. Tudniillik, a muszlim családoknál is számtalan olyan eset van, ahol azért szakították el a gyermekeket, mert imádkoztak az étel előtt, vagy egyszerűen csak rajta kapták őket, hogy hálát adnak az Istennek valamiért, és az az igazság, hogy még Norvégia és Svédország tökéletlenkedik a radikális iszlámmal szemben, addig azt látjuk, hogy a mérsékelt muzulmánokkal szemben pedig hát kíméletlenül fellép. Be kell vallanom, kedves magyar barátaim, hogy a keresztény mozgalom nagyon passzív. Alig mondanak valamit. Amikor a Bodnariu család elvesztette a gyermekeit 2015 novemberében, a norvég pünkösdi mozgalom két vezetője kiállt a média elé, és azt mondták, támogatjuk a Barnevernét. A tényeket sem ellenőrizték, mégis támogathatták a Barnevernét a gyermekek védelmében. Ez is jól mutatja, hogy a keresztény egyház mennyire önelégült. Gyakran azért, mert szert tehet némi pénzbeli kiváltságra, amikor együttműködik a Barnevernével. A hívei közül pedig néhányan még munkát is kapnak a Barnevernénél. Például nevelőszülőként elég magas fizetéssel. Szóval azt gondolom, van okunk beszélni a norvég egyház jelenlegi helyzetéről. A legborzalmasabb dolog, amit látok, amikor a Barneverné elveszi a gyermekeket a szülőktől, és átadja őket valakiknek, akiknek teljesen más ideológiájuk van, teljesen más hitük és vallásuk. Például ismerek egy gyönyörű családot, akik a Közel-Keletről érkeztek. Muszlimok elvették a gyermeküket, és odaadták egy homoszexuális párnak. Az én kisfiamat azért vették el tőlünk, mert 20 grammal kevesebb volt az előírtaknál. Még ha 24 alkalommal ítélték is el Norvégiát, 24-szer, ha jól tudom, az Emberi Jogok Európai Bíróságán, csak a Barnevernet ügyek kapcsán. Ami nagyon rosszat tesz Norvégia hírnevének. Mert Norvégiának jó híre van a nyitottságról, a demokráciáról, gyermekjogokról. És azt állítják magukról, hogy mindezekben világbajnokok. Szóval szerintem fontos politikai nyomást gyakorolva emlékeztetni Norvégiát a valós tényekre. Magyarország nyilván nem fog politikai nyomást gyakorolni Norvégiára, és bár velünk szemben kevesen gyakorolják ezt a kegyet, de mi nem kívánunk beavatkozni más országok belügyeibe, és tiszteletben tartjuk a szuverenitásokat. Ugyanakkor nem árt emlékezni arra a tényre, hogy Norvégia az elsők között volt, akik megtámadták Magyarországot, és követelték, hogy Magyarország emelje ki azt a passzust a gyermekvédelmi törvényből, ami megtiltja a kiskorúak számára a homoszexuális propagandát. És minél több városba jutottunk el, minél több emberrel beszéltünk, minél inkább megismertük a rendszer felépítését, annál inkább kezdtük megérteni, hogy miért volt ez számukra annyira fontos. Ezt a filmet nem azért készítettük, hogy megtámadjuk vele az LMBTQ közösségeket, vagy akár a norvég gyermekvédelmet. Bár hogy a skandináv országokat jártuk, és ezt a filmet készítettük, tényleg látható volt, hogy az ottani LMBTQ lobby az teljesen az uralma alatt tartja a gyermekvédelmet.
és ez talán megfigyelhető a nyugati fejlett országokban is, hogy ez az őrület, ez teljesen megszilárdult, mindennapossá vált. Azt gondolom, hogy Magyarországon még időben vagyunk ahhoz, hogy ezt megakadályozzuk, bár itt is megfigyelhető, hogy az LMBTQ lobby az újra és újra bejelentkezik a gyermekvédelem gyeplőjén, és fontosnak tartom, hogy az emberek lássák azt, hogy ha ezt így folytatjuk, akkor az hová vezet. Az LMBTQ lobbit ne keverjük a meleg közösségekkel. Tehát az LMBTQ lobby az egy politikai mozgalom, olyan, mint a Vogue. És azt gondolom, hogy leginkább pont a meleg közösségekre van kontraproduktív hatása. Tudja, általánosságban kijelenthetem, hogy évek óta nagy csodálója vagyok Magyarországnak. Magyarországnak mélyen gyökerező hite van a családokban. Magyarország igenis megvédi a családokat, és azt hiszem, ez az egyik oka, hogy Magyarország durva támadásokat szenved el az Európai Unióban. És ezért nagyon tisztelem Magyarországot. Én magam ugyan nem vagyok politikus, de be kell vallanom, nekem tetszik, hogy Orbán Viktor világosan beszél. Remélem, ezzel senkit sem sértek meg, de nekem nagyon tetszik, amikor érthetően és tisztán beszél ezekről a dolgokról. Szóval hálát adok Istennek Magyarországért. Összefoglalva, az anya nő, az apa férfi, a gyermekeinket pedig hagyják békén. Pont. Vita lezárva. A helyzet az, hogy Szilja Girmó kisasszony 24 esetről számolt be. 24 alkalomról, amikor Norvégiát elmarasztalták az alapvető emberi jogok megsértésére. És mi felkerestünk egy norvég jogászt, és megkértük, hogy erősítse meg nekünk Szilja kisasszony információit. És kiderült, hogy Szilja kisasszony rosszul tudja. Tudniillik, a helyzet azóta jóval drasztikusabbá vált. Az általunk megkérdezett norvég jogász állítása szerint Norvégiát csak 2018. szeptemberétől napjainkig 38 alkalommal ítélték el emberi jogok megsértése következtében az Emberi Jogok Európai Bíróságán. Hozzátette, ez a szám kivételes, mert egyetlen más európai országot sem marasztaltak el ennyi alkalommal. Mint fogalmazott, Norvégia rendszeresen megsérti az emberi jogokra vonatkozó egyezmény 8-as cikkeit a gyermekjóléti ügyekben. Ugyanazok a hibák ismétlődnek meg újra és újra. Ügyről ügyre ugyanazok a mulasztások, minden irodában, ahol csak jártam. Ő Mr. Einar Salvesen. Ez a törékeny, jámbor és csupaszív férfi jelenleg Norvégia egyik legbátrabb hőse. Egy pszichológus, aki más pszichológusokkal, jogászokkal és egyéb szakemberekkel képzi ma a norvég ellenállást. Rengeteg család adózik neki hálával. Oroszlán része volt az elhíresült Bodnari ügyben, és ő segített Szilja Gármónak is kimenekíteni a kislányát Norvégiából. A Barnevernet minden ügyet megnyer. Olyan ügyeket, ahol nyilvánvalóan mulasztásokat követtek el, és jogtalanul szakították el a gyermekeket a családoktól. Megpróbáltam gyermekjogi ombudsmanhoz fordulni, akinek egyfajta féknek és egyensúlynak kellene lennie más szervezetekkel együtt, melyeknek kritikusan kellene vizsgálnia ezeket az ügyeket. De azt mondják, nem foglalkozunk egyedi esetekkel. Így aztán nincs fék és egyensúly a rendszerben. Ez itt a nagy probléma. Nem állítom, hogy a gyermekvédelmi rendszer kizárólag rossz dolgokat követel. Nyilván ez sem fehér vagy fekete. De az én ügyemben, és sok száz más hasonló ügyet ismerek, nyilván ezért forgattok ti is dokumentumfilmet, világosan látszik, hogy ezt a rendszert meg kell változtatni. Mindenkit ki kell rúgni, majd újra kell szervezni az egészet. Tagokat kell toborozni, és külső szervezeteket bevonva kell egy olyan rendszert építeni, ahol alkalmasak arra, hogy belépve egy otthonba el tudják dönteni, megalapozott-e a beavatkozás. A gyerekek elszakításának eljárási küszöbét pedig sokkal magasabbra kell emelni. Én panaszkodom, de korábban nem a nyilvánosság előtt panaszkodtam. Csupán hivatalos úton a kormány felé és a civil ombudsmannak. Leírtam a kifogásaimat azzal kapcsolatosan, ami az ügyemben folyik. És mi lett belőle? Még kevesebbet láthatom a lányomat. Ha panaszkodni mertem a rendszer hibáiról, vagy a jogaimra hivatkoztam, mindezt hivatalos panasz formájában, miszerint szerintem jogtalanul járnak el velem szemben, azonnal megbüntettek. Írtak rólam egy rossz jelentést, és azonnal kevesebb időt tölthettem a lányommal.
Valamennyi nagyszülőm részt vett az ellenállási mozgalomban a II. Világháború idején. Az életüket kockáztatták a hazájukért. Az egyik nagyapám a koncentrációs tábort is megjárta. És a norvég szellem, amivel együtt nőttem fel, nagyon nem ilyen. Silje Gármónak mindössze annyi bűne volt, hogy nem bízott a gyermekvédelem munkatársában. Az ő esete jól példázza, mennyire elszánt a norvég hatóság, ha gyermekszagot érez. Felhívtam a Barnevernet oszlói vezetőjét. Nem árultam el, hogy Silje velem van, mert azonnal elvitték volna a rendőrök. Annyit mondtam neki, hogy Silje nálam járt. Közben ekkor is ott ült mellettem. A beszélgetés magnóra vettem, hogy később legyen bizonyítékom, hogy mi is történt valójában. Elmondtam neki, hogy Silje Gármó hajlandó visszatérni és együttműködni velük, ha kirendelnek mellé egy olyan munkatársat, akiben megbízik, és akiben önök is megbíznak. A Barnevernet oszlói vezetője azonban hallani sem akart a békés megoldásról. Sőt, jelentésekkel és megtorlással fenyegetőzött. Elmondtam a vezetőnek, hogy rendben, de akkor nem hagy más lehetőséget, mint hogy segítsek Silje Gármónak elrejtőzni, hogy aztán kijusson ebből az országból. Megtörtént, így kötött ki Lengyelországban. Ugyanebben az évben találkoztam az egész Barnevernet rendszert felügyelő személlyel, a releváns minisztérium miniszterével. Meséltem neki ezekről a történetekről, és nyilvánvaló érdeklődés mutatott. Azt állította, sok rossz hivatal létezhet a kisvárosokban, de Oszlóban rengeteg a dolgát jól végző hivatal van. Erre előhozakodtam konkrét példákkal a Barnevernettel kapcsolatosan, ő pedig minden apró részletet jegyzetelt. Azt gondoltam, végre eljut mindez a miniszterelnökhöz, hiszen ő a kormány tagja. Már épp meg akarta szakítani a beszélgetést, amikor megemlítettem Miss Gármó nevét. Azonnal újra kinyitotta a jegyzeteit, és minden szavamat gondosan lejegyezte. Gondoltam, ez nagyszerű. Végre van valaki, aki képes lesz kibogozni legalább ezt az ügyet, mert az tényleg groteszk, hogy a Barnevernet oszlói vezetője elutasította a lehetőséget, hogy segítsen Silje Gármónak, és feltárja, mi folyik itt. Ugyan történhetett meg, hogy nekem és a lengyel nagykövetségnek kellett segíteni, hogy el tudjon menekülni az országból. De ehelyett épp az ellenkezője történt. Még kevesebb kapcsolatot kapok a minisztériumtól. Nem kerülök már be a norvég nemzeti meghallgatásba, egyszerűen azt érzem, megpróbálnak félretaszítani. És ugyanez a helyzet a lengyel barátunkkal is, aki konzul volt. 3 hónap után kiutasították az országból. Bizonyítékok nélkül, bármi nélkül, mindössze hipotézisekkel alátámasztva mindazt, amit tesznek. Ellopták tőlem a kislányomat, aki mindössze 8 éves volt, és azt hazudták neki, hogy az apja beteg. Nem maradhatsz az apukáddal, mert orvoshoz kell mennie, mielőtt találkozhatnál vele. A norvég államnak van egy ilyen tökéletesség eszménye, úgy gondolkodik magáról, hogy a létező legjobb, legműködőképesebb, leggazdagabb, legjólétibb egy ilyen mintatársadalmat alkotnak, amiben az államnak a bóvó minden helyzetben igaza lehet. És amikor bekerül egy konfliktusba az állam a magán személlyel, az állam a családokkal, akkor a társadalomnak is egy jelentős része úgy gondolja, hogy természetesen az államnak van igaza. De magának a konfliktusoknak a statisztikájából, tehát azokból a példákból, és egyenként így megvizsgálva meg az összesített számokat is, azért az feltűnő, hogy többségében vannak az úgymond problémásnak minősített családok között azok, akik keresztény, vagy akár nem keresztény, de másfajta határozott vallási meggyőződés, világnézet mellett nevelik a gyerekeket. Tehát ez az állam szemében egy sokkal nagyobb idézőjelben veszélyforrásnak minősül, mint akár egy ideológiailag semleges, ateista, szekuláris családban felbukkanó másfajta, úgymond szokásos probléma. Rengetegen állítják, hogy Svédország nem csak átvette a norvég mintát, és tökéletesen magáévá tette, hanem sokkal drasztikusabban alkalmazza azt.
A legszembetűnőbb különbség azonban a két ország között az, hogy amíg Norvégiában jól láthatóan rettegnek a Barnevernettől, és alig mernek nyilatkozni és megszólalni az üggyel kapcsolatosan, mégis van néhány bátor ember, aki azt mondja, hogy kamera elé áll, felveszi a kapcsolatot a sajtóval, elmondja a világnak, hogy mi történik, még Svédországban ez nem így van. Svédországban hallgatnak, mint a sír. Holott 2023-ban jóval több panasz érkezett a svédekkel szemben a különböző nemzetközi online fórumokon, mint amennyi a norvégokkal szemben. Norvégokkal ellentétben azonban a svédeknél senki nem mert nyíltan kamera elé állni. Két olyan nyilatkozónk is volt, aki miután eljött, elmondta a saját történetét, közvetlen a felvétel után jelezte, hogy mégsem szeretné, hogy ezek a nyilatkozatok napvilágot látnának. Svédországgal szemben egyre több nemzetközi internetes fórumon fogalmaznak meg kemény vádakat. A közösségi médiában még saját hashtag mozgalom is szerveződött, akik azt állítják, Svédország kifejezetten bevándorló muszlim családok gyermekeire utazik, és a vallásos muszlimok gyermekeit eltérő ideológiájú homoszexuális pároknál helyezik el. A botrány időközben akkorára duzzadt, hogy a svéd miniszterelnök nem hallgathatott tovább. Ulf Kristersson 2023 év elején a nyilvánosság elé állt, és hivatalos sajtótájékoztatón tagadta az országa ellen felhozott vádakat. Azzal védekezett, hogy országa ellen kiterjedt és szisztematikus dezinformációs kampány folyik. جمع السويد أخذوني من عيلتي أبوي حرموني أشوفهم حرموني أقلهم بدي أروح على أبوي أمي سوسيال أخذوني من أبوي أمي ما بعرف شلون. Többek között a TRT World angol nyelvű televíziós hírcsatorna is hosszas összeállítást készített a bevándorlóktól Svédországban elragadott gyermekekről. A riportban magukat hibáztatják a muszlim bevándorlók, hogy elfogadták a svédek meghívását országukba. Szerinted ez a sok migráns, amit ide hívtak Európába, Svédországba, meg Norvégiába, azért hívták őket, mert annyira jó emberek ezek? 2015 után megígérték nekük, hogy gyertek ide, itt van a mennyország. Megvarázsolták nekük, hogy a világ legszebb helyére jönnek a biztonságra. Már Iránból, Szíriából, Irakból, Afganisztánból, már szívük szerint, szó szerint, már holnap összecsomagolna az összes, és fogná magad hazamenne, adják vissza nekik a gyerekeik. Semmi más nem kérnének. Nem kell ebből a mennyországból. A képeken látható kisfiú éppen saját édesanyját temeti, akit pár héttel azután találtak holtan otthonában, hogy a gyermekéért folytatott harcban alul maradt a svéd hatóságokkal szemben. Meg annyi ember dobja el az életét. Tavaly ismertem meg egy férfit, akivel sokat beszélgettünk, a nyár folyamán aztán megölte magát. És sok más barátom is így tett, akiket ebben a rendszerben ismertem meg. Én idén márciusban döntöttem úgy, hogy véget vetek az életemnek. Annyi mindenem mentem keresztül, és csak arra vágytam, hogy mindez véget érjen. Annyi szülő lesz öngyilkos minden egyes évben, a gyermekvédelmi rendszer viselkedése és a családokba való beavatkozása miatt. Bele sem gondolnak a következményekbe. Mindenki csak a gyerekekre figyel, de senki nem követi a többiek sorsát. Svédország és Norvégia között az is egy fontos különbség, hogy a svédek azok tagjai az Európai Uniónak. Ha úgy tetszik, akkor beléptek egy klubba önszántukból, egy olyan klubba, amelynek vannak szabályai, és ezeket a szabályokat mindenkinek be kell tartani. A Svédországgal szemben megfogalmazott vádak, azok túl erősek ahhoz, és túl sok fórumon vannak jelen, hogy mindezt le tudja a miniszterelnök egy pársoros tagadó nyilatkozattal. Bizottságot kell küldeni Svédországba, és meg kell tudni, hogy mi a fene folyik Svédországba. Mi a fene történik a skandináv országokban. És ha bebizonyosodik, hogy a felhozott vádak csak egy része is igaz, rá kell kényszeríteni a svédeket egy jogállamisági eljárással, akár az uniós pénzek felfüggesztésével, vagy megvonásával is, hogy tartsák tiszteletbe az alapvető emberi jogokat. Szerintem a legfontosabb, hogy soha ne add fel. Még akkor sem, ha minden olyan reménytelennek tűnik. A sajtó vagy az újságok félnek leírni ezeket. Az emberek félnek. A harc a gyermekekért, a harc a gyermekek jogaiért soha nem vész kárba. Amikor hallottam és láttam, mi zajlik kint,
Norvégiába meg Svédországba, hálát adtam az Istennek, hogy a gyerekeimet egy olyan országban nevelem, ahol biztonságban vannak, és nincsenek veszélybe. Hege Hovland Matterud 2022 év végén elhunyt, de az általa megszilárdított és ideologizált rendszer tovább él.